Sziasztok, üdv mindenkinek! Ebben a mai videóban úgymond fogalmazok így, az a 0. része az EFC Mobile sorozatomnak. Igazából ebben a 0. részben nem is terveztem oly sok mindent. Igazából csak beszeretném mutatni a csapatomat, meg elmondom igazából, hogy mik a tervek. Ugye, amit láthatjátok, megérkezett a Ragnarok live eventnél. Ez egy 42 napos esemény. Igaz. És igazából ez nem is olyan rég jött ki. Én már ebbe belenéztem, de megmondom őszintén, nem játszottam túl sokat. Igazából itt az infóba, ugye itt van egy alap Larson, meg tudtok szerintem Exchange-be be tudjátok törni, és szerezni. És itt láthatjátok a ugye a heti rewardokat. Ugye itt van assistolnod kell, vagy goldfognod az összes módban. És akkor itt lehet még ide store-ba petnyitni, és akkor azért kapsz 100 darab tokent kell összegyűjtened, és akkor kapsz 500 ilyen tréning átváltó pontot. Itt még plusz 2 maskeránót, szóval egyébként csináljátok, mert ez nagyon megérős. Menjünk ide a mainbe. Igazából bocsánat, hogy ilyen furán megkapkodom a szavakat, mert nem tudom mit mondjak, mert igazán fekszik nekem ez a YouTube-ozás. Igazából az sem biztos, hogy fogjuk nyomni, igazából ez tőletek függ, hogy mennyire szeretnétek. Nem tudom, mennyire zavart titeket a háttérben a ventilátor, de nagyon meleg van, szóval azért bocsánat. De a következő részekben már nem lesz, ígérem. És itt a mainbe tudjátok csinálni a napi kis, hogy is mondjam, meccseket, tréningeket, ami egységben Ragnarok pontokat tudtok kapni. Itt például a Gemet, meg egy Winter Player packet, Shardot is lehet szerezni, Training Transfer Pointot. Igazából ezt csináljátok, itt is 1 millió coin. Igazából az megérős, tehát hogyha foglalkoztok vele. Menjünk ide a rewardoknál, itt elég jó rewardok vannak, 3 Mascherano, ugye Larson, meg 30 Shard. Hát én a Mascherano-t fogom kivenni, az 100%. És akkor itt a tokenekből tudtok így körbe menni igazából, és kapjátok a jobbnál jobb dolgokat. Itt például egy jó packet lehet kapni. 102-től 111-ig. Carlos Alberto, Drogba, Best. Szczesny, Vidal. Ezek egyébként fújók. Lehet kapni egy training transfer pontot. 1 millió coin. Még egy pack, Shard. Még egy pack, 500 gem. 500 gem, még egy pack. 500 coin. Bocsánat. 500 coin. 500 000 coin. Itt meg tudtok venni IFC pontért Ragnarok token, de ez felesleges, ilyet ne vegyetek, ilyet ne csináljátok ilyen hülyeségeket, mert ki tudjátok farmolni, bőven lesz időtök. Itt meg tudtok videóért nézni. 15 perc múlva frissül minden. Ugye itt van a challenge mód, itt is a napikat csináljátok meg. Én ezt mondjuk pont nem csináltam meg. De ti mindenféleképpen csináltok, és a hétvégéket is várjátok, mert abban is elég szépen lehet szerezni a dolgokat. Ugye itt a versusotok, head to head, ezekbe se játszottam sokat. Igazából amennyire volt időm. Igen, barszás a badge-em, de ez csak random beállítottam valamit. Szóval, de egyébként írjátok le a kommentbe, hogy rá vagy barsza. Nézzük meg, hogy hány olyan néző van, aki barszás, és hány olyan, aki rámadridos. Igen, keresek egy ligát, vagy hát inkább szeretnék csinálni egyet, szóval mindenkit megkérek. Most hát nem, igazából nem kérek meg, ha bejöttök, ha beszeretnétek jönni, akkor igazából semmi akadálya. Ez a holnapi nap folyamán meg lesz csinálva, csak előtte szereznem kell 3000 gemet, ami meg lesz simában.
ide bementek a déli taskokat csináljátok, és én direkt kigyűjtöttem, hogy ezt együtt ki tudjuk bontani. Itt kapunk 300 gemet. Régen itt kaptunk Mascherano-t is, azt hiszem. OT Shard. 750 XP. Star Pass Credit 300. Na, szintet is léptünk. Ennek örülök. Tényleg nem is esett szó még. Látjátok? Mascherano rank up. Any player. És kapunk egy Mascherano-t. Ugye, és itt is tudjátok 42 napig a tokeneket farmolni. Igazából ez nagyon megérős, csináljátok gyerekek. És ne felejtsétek el a déli loginba begyűjteni a napi ajándékokat. Ugyanis elég jó ajándékok várhatók. És a mai és a tegnapi kis csomagot, standard packet is nyissátok ki. Itt a Star Pass. Ezt igazából már végignéztem, de ugye a fizetős oldalán nyilván sokkal jobbak vannak. De azért itt is, hogyha végignézitek, akkor egy csomó Mascherano-t, meg ilyen shieldet, meg gemet lehet szerezni, meg egy csomó bronzjátékost, ami segít a fejlődésben és a tréningelésben. Szóval ezeket is érdemes időt és energiát fektetni bele. Ja igen, itt már voltunk. Ezt egyébként egy külön videóban, vagy hát így a napokban fogom ezeket begyűjteni, addig is gyűjtöm. Legyen valami tartalom. Itt vagyunk, bemegyünk az extra time-ba. Ugye itt még 15 perc, mire tudunk egy picket, vagy hát jön a free pick, meg a különféle dolgok. Ugye itt tudok IFC pontért pickelni, de ezt is hagyjátok. Van itt egy 10 000-es, ami szerintem nem éri meg, de ahogy gondoljátok, én nem szólok bele, de szerintem ez nagyon orbitális nagy hülyeség. Mert igazából egy áráéból veszel ilyet, 2000-eset, ami sokkal jobban megéri, mert oké, hogy ott 106-tól 109-ig tudsz nyitni játékosokat, de azokat nem tudod eladni, mert untradable. Oké, be lehet törni, de akinek a coin számít, és kell, mint például most nekem, akkor ezt vegyétek meg. De egyébként ez a 2000-es pick is nagyon jó, úgyis lehet belőle gemet szerezni, valamit 100-tól 107-ig játékosokat is tudtak szerezni. Bemegyünk ide a marketbe, ugyanis itt elkezdtem eladogatni azokat a játékosokat, akik nem kellenek és jó sok pénzt érnek. Na de hagyjuk is a lényeget, szóval hagyjuk is ezeket, és térjünk rá úgymond a fő dologra, ugye a témámra. Igen, még nem annyira jó, de nemrég kezdtem el újból játszani, mert nagyon sokat sajnos kihagytam. Majdnem 1 milliárdot ér a csapatom. Igazából tényleg mondom, van még rajta mit fejleszteni nagyon. Egyelőre most a védelmem, most a következő egy kapus lenne. És írjátok meg tényleg kommentbe, hogy milyen kapust látnátok itt szívesen, aki elérhető áron van, még így nekem. Az untradable ez a Loris. Szóval igen, van egy Dokum. Van egy puskásom, akit nagyon szeretek, és nagyon régóta itt van már a csapatomban. Van egy Fodenem, ezt nemrég vettem. Ezt a nevet nem szeretném egyelőre kimondani, mert azt hiszem lenne itt háború. Hát ezt a Colt én nagyon el akarom adni, a gyerekek. Ez annyira egy rossz kártya. Jó, lehet valaki szereti, de én nagyon nem szeretem. Hát Frankie de Jong, őt szerintem nem kell bemutatni, ő az egyik kedvencem, IRL is, meg úgy játékban is igazán jó kártyája van, nyilván ezt is fogom majd fejleszteni, meg nagyobb lapot vásárolni belőle, hogyha esetleg van, mert ezt nem szabad hagyni, veszni. Itt vagy Lam, egy Rüdiger, aki szintén egy nagyon jó játékos, IRL is, és játékban is. Ugye a Loris, Singo, ő is nagyon jó, vagy Singót nem tudom, hogy kell ejteni, de egyébként ő is nagyon jó játékos, és gyors, ahhoz képest, hogy védő. 105-es pace, 127 defending, elég jó, és mindenhol odaér. Marcos Alonso, hát ő is régóta megvan nekem, őt sem szeretem annyira. Hát most elsőnek a Loris szeretném lecserélni, majd az Alonso-t.
ugye utána jön az a Shingo vagy Singo, nem tudom, tök mindegy ki hogy hívja, és majd a Cole. Azután meg nyilván jön a De Jong. Igazából a padon olyan sok minden nincsen, mert adtam el játékosokat, meg betörtem egy csomót. Jaj, hoppá. És most is, hogyha belemegyünk itt az Exchange-be, akkor ezeket a játékosokat itt szépen... Oké. Aha, jó. Ezeken trade-olok. Mondjuk elég valószínű volt. Hány perc van még? Ebből, igen, egyébként nagyon későn veszem föl. 2:30 van, azt hiszem. És hajnal. Igazából most jött meg a kedvem. Most veszem föl. És még meg kell vágnom, az holnap fogom megvágni, szóval szerintem szombaton látni fogjátok a videót. És igyekszem minden héten egy videót felrakni. Igazából ez tőletek függ, mondom, tehát hogyha szeretnétek még látni ilyen tartalmakat, akkor én szívesen csinálok. Csak feleslegesen nem fektetem bele az energiámat. Násunk is bele egy versusatak meccsbe. Nézzük is az ellenfélnek a tímjét. Hát egy erős tím ott a jobb szélen az a játékos, az... Hoppa, igen. Ezzel akartam kezdeni. Hát igen, ott kapus van. Úristen, mit csinálok? Ez szép találat volt. Hát igen. Foden gyönyörű szép. Hát gyerekek, ezt, hogyha visszahozom. De rossz lövés volt, de nem baj, legalább gól lett. Nagyon bénának érzem magam, ez lehet csak a fáradtság miatt van. Hopp, hát igen, ezt mondom. Hát gyerekek, a végére sikerült egy X-et kihozni, igazából ez nagyon rossz meccs volt a számomra. Hát, amondó vagyok, hogy így gyűjtsük be itt a dolgokat. 10 token. És 225 ezt. Ezeket begyűjtjük, ha már itt vagyunk. 300 gen. Bárhogy is nézem, jól jön. Na, ugorjunk bele egy versusatak meccsbe, még egybe. Hát igen, az előző meccs az nagyon rosszat tett itt a statisztikánknak. De az örök riválisok, Barca Real, nyilván. Mert egyébként én azt vettem észre, hogy amikor jó csapat ellen játszok, akkor nagyon rosszak az enyéim, de ez nyom egy. Hát gyerekek, igen, ez már a fáradtság jele szerintem. De nem rossz a beadás, nagyon rossz volt. Isten, ilyeneket kiadni. Jönünk Puskás. Rossz a lövés, és ki is védi a kapus. Nézzük De Jongot. Hát De Jong nem sokszor hibázik. Úristen, hát ez egy elég szép gól volt. Na, nézzük meg az utolsó meccsünket. Nem tudom mennyi, a 3 meccset játszottam, igazából nem tudom mennyit fogtok belőle látni. Ha van egy-két szép jelenet, vagy helyzet, akkor azt bevágom, de nagy részt csak szenvedtem. De úgy látszik, most egy fair ellenfelet kaptam. Az előzőben ilyen 110-es, meg orbitális jó játékosokat kaptam.
De hopp, ez rossz helyre ment ez a csel. Ezt nem tudom, hogy ezt a cselet lehet-e irányítani egyáltalán. Ezt nem tudom, miért ezt a paszt adtam. Hát elég szoros a meccs, gyerekek. Hát Puskásnak a lövésében van erő. Ez meg nagyon rossz volt. Hát, de bement. Nézzük meg Puskással jobb lábbal, nagyon szép. Nagyon szépen kilőttük a pipát, hát vele nem nehéz hibázni, de azért lehet. Egyébként ez a doku kártya se rossz. Annyira, úristen, hát ez mak volt. De szép a beadás, és Puskás be is fejezi. Na nézzünk be, jó. Tekerés jobbal. Hát gyerekeket sikerült 11-6-ra megnyernem. Szerintem csak szerencsém volt. Na. Hoppá, felmentünk Pro 1-be. Szerintem ez a megoldás. Nézzünk meg. Akkor még egy nyitás is lesz. Nézzük. És hát egy 103-as játékos fogunk kapni. De a Training Pointnak örülök. Na nézzük meg ez extra time-ot, hogy lejárt még az idő. Lejárt, akkor nézzük is meg a pikkeket. Ugye ez az ingyenes. Na, egy Cannavaro, azt viszont kiszedem, mert jó pénz. És akkor belenézünk ebbe a... ez megváltozott. Wow, na nézzük meg, erre kíváncsi vagyok. 2000-es PR pick. Nem merném ezt kivenni egyébként, mert úgy érzem, hogy ez is egy 15 millió. De megnézzük, mert ez nem hiszem, hogy Ragnarokos volt. Igen, és itt az üzeneteknél tudjátok begyűjteni az extra time-os rewardokat. Hát, 15 millió. Végül is, az is valami. Igen, most felmerülhet bennetek, hogy miért nem rakom be a Loris helyére, úgyis eladható. De én inkább tovább gyűjtök, ugyanis kinéztem már magamnak egy kapust. És hát 2 kapus közül vacilálok. Belemegyünk itt a Market-be, és ugye itt van a watchlistem. Itt ez Chesnyin és Szelsen gondolkoztam, és elég valószínű, hogy Szelst fogom megvenni, mert sokkal jobbak a statok, mint a Chesnyinél. De ezt még eldöntöm. Ez még a jövő kérdése. Hát nem a jövő kérdése, de elérhető váron van, sőt 6 milliós meg is tudnánk szerezni. Itt még csak 2 van, igen. Szóval az valószínűleg a következő részből fog kiderülni, hogy melyik játékost is vettem meg. Hoppá, még 60 gem. Ez mi? Arcade. Akkor nézzük meg ezt a minigémet. Igazából most nem tudom, mit kell csinálni, de... Gyerekek. Hát ez... Na, ez valami új lehet. Tudom már. Jó, szóval így megy körül, és azt kell megvárni. Azt a gemet jó lenne kigyűjteni. Remélem, hogy lesz rá időnk. Ez token? Ezt nem tudom, jó volt. Megvan. Na nézzük. Lehet nem adja meg egyébként. Ott 15 gem, ja? Csak annyi. Na, nem is tudtam, hogy van ilyen kis arcade minigame. Nézzétek meg, srácok. Hopp, itt még plusz 200 gem. Nézzétek meg, srácok, mindenféleképpen. Én viszont elköszönök. Legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és jó játékot. Sziasztok!